Na, sziasztok! Ez lesz itt az első elkészülős rutinom. Bocsássatok meg, hogy ilyen kócos vagyok. Ott hagytam a másik lakáson a fésümet. Ezért ma ilyen kócosan fog esti elkészülni. A mai rutinomat egy kedves barátom szettjével fogom megcsinálni. Kezdjük is ezzel az ultraszenzitív. Mindjárt megnézem, hogy milyen anyagú, várjál, geci. Ezzel az ultraszenzitív habbal először is megmosom vele így az arcomat. Nem tudom, ez olyan kicsit olyan büdös. Azon gondolkoztam, hogy úgy néz ki, mint amikor ilyen bebábozódnak ilyen pillangók, és olyan szaga is van. Szerintem ezt inkább lemosom vízzel, mert nekem ez most nagyon-nagyon büdös. Kurva élet. A következő termék, amit használni fogok, ez a megint ultraszenzitív Gesichtswasser. Ez ilyen arcvíz. Ilyennel szoktam összevizezni az arcomat. Ma ilyen DMS Ebelin vattapárnát fogok használni. Mindig ezt használom, amikor lemosom az arcomat arcvízzel. Általában ennyit szoktam ráönteni. A faszom ez. Oké, és azt hiszem, le is mostam az arcomat. Ennyire lett koszos. Nem tudom, mennyire látjátok. Egy kicsit. Amúgy a mai videóban én ezt a whisky kólát iszom. Általában ilyen hétköznapokon is iszok. Írjátok le kommentbe, hogy ti milyen arányban szoktátok inni. Amúgy nézzétek, geci, vagyis nézzétek meg, ez itt a feleség, vagyis a jó barátomnak a párnája, ez meg az enyém. Így fényben jobban látjátok, én sokkal tisztább vagyok, mint ő, mert ő mocskos. Sokat játszik a sárban, mondhatjuk így is. Szóval a következő, az ez a szérum lesz. Mint látjátok, ez a szérum. Remélem ti is szoktatok szérumot használni. Értitek, a vicc az, hogy nincs ráírva, hogy milyen, és emiatt nem mondok semmit. Amúgy ennek jó illata van. Az íze mondjuk kurva szar. Ezzel is bekelem az arcomat. De ez nem volt jó. Erre inni kell, geci. Mondjuk ennek nagyon jó illata van. Legalább lesz jó illata az arcomnak.
I guess. Ez kajak jó. Ez a termék jó volt. Következőleg van 2 ilyen tubosom. Ez a Wake Me Up Morning Energy Boost krémem. Úgy is hívhatnánk, hogy ez pedig a naptejem. Fasznak hordasz magadnál naptejet, geci, én beszarok. Kurvára tél van. Ennek olyan szaranyaga van, nézzétek meg, mint hogyha fú, geci, nem tudom, de ezt is most magamra fogom kenni. Hát ennek ilyen finom naptej ízlata van. Mivel naptej. Nehogy a végén még leégjen a bőröm. Holnap. Tudjátok, mert hogyha beissza a bőr, akkor örökké olyan marad. Jaj. Jó éve. Szóval akkor ma már, ha már itt vagyunk, csak azért bekennem magamat a jó reggeli krémmel is így este, hogy legalább ezt az utolsó 1 órát is frissen és aktívan tudjam tölteni. Ez itt vágatű. Szóval így akartam mutatni. Rá van írva, hogy jó reggelt krém. És amúgy ez kajak felkelt. És ezt most rátok iszom meg. Na jó, basszátok meg csőp.